Sziasztok! Rasovszky Miklós vagyok, a Camp America magyarországi programvezetője. Szeretnénk egy videóban bemutatni nektek, hogyan működik a klasszikus elhelyezés, amikor mi a jelentkező lapotokat ajánljuk amerikai táboroknak, akik online helyeznek el titeket. Azzal szeretném kezdeni ezt a videót, hogy senki ne aggódjon, mert mindenkinek állandóan keresünk tábort, ezekben a percekben is, mikor éppen nincsen állásbőrzénk, akkor is számodra folyamatosan történik a táborok megkeresése. Így van, ahogy Miklós mondta, senki ne aggódjon, hogyha nem sikerült elhelyeződni az állásbőrzéken. A Camp America vállalta ugyanis az elhelyezéseteket, így mi keressük nektek a tábort, ezzel nektek nem kell foglalkoznotok. Az anyagotokat először mi dolgozzuk fel, amit tovább küldünk az angol irodának, innen az amerikai irodához kerül, akik kiküldik a profilotokat a megfelelő táboroknak. Amikor egy tábornak szimpatikus vagy, ők online jelentkezni fognak, és túlestek az interjú procedúráján. Ha egy interjú sikertelen, ne csüggedjetek, ugyanis újabb és újabb és újabb táboroknak juttatjuk el a profilotokat, míg nem megtaláljátok a tökéleteset. Az elmúlt 6 évben minden jelentkezőnket sikerült elhelyezni, és biztosak vagyunk abban, hogy ez idén se lesz másként, még a rekordszámú jelentkezőnk ellenére se. Így a táborkeresést mi intézzük, amit te tehetsz, a következők. 1. Nézd gyakran az e-mailedet, beleértve a spamet is. A táborok gyakran keresnek téged e-mailben, és ha véletlenül nem veszed észre, akkor elveszítesz egy jó ajánlatot. 2. Egy nagyon jó bemutató videó nagyon sokat számít. A táborok azokat a jelentkezőket szokták választani általában, akiknek van egy jó bemutató videójuk, videón keresztül jobban megismerik a jelentkezőt, hallják az angolját, hallják az akcentusát. Egy jó videó nagyon sokat számít, hogy felhív magadra a figyelmet. 3. Nagyon sokat számít a jelentkező, de egyéb részlete is, például a dátumok. Például június 10 helyett június 9-én tudsz kiutazni, az egy nap is nagyon sokat számít, lehet, hogy pont ezen múlik, hogy egy nagyon jó Hawaii tábor felfigyeljen rád, mert így már ott tudsz lenni az induláskor. Úgyhogy minél korábban, minél később tudsz indulni és érkezni, annál jobb, annál ideálisabb jelentkező lesz egy tábor számára. 4. Nagyon sokat számít az egyéb részletek is, például az, hogy milyen fotót használtál a Camp America profilodban. Egy mosolygós fénykép nagyon sokat dob a jelentkezési lapodon, cseréld le és használj egy újabb képet, hogyha úgy gondolod, hogy ez segítene az elhelyezésben.